Hát akkor üdvözlök mindenkit, Balázsi Attilának hívnak, és Csalló közből Szlovákiából érkeztem ide hozzátok, úgyhogy hozok egy kis ízes magyart. Techero színeiben vagyok itt, ahol lényegében technikai igazgatóként működök, majd lehet a jövőben egyszer. Amiről itt most fogunk beszélni, az lényegében az aktuális és a jövő, tehát hogy a Covid időszakából elindultunk a cloud irányába, tehát maga a Covid az kicsit itt triggerelte a cloudba költözést, a felhőbe költözést, és ezzel lényegében maga az adatbiztonság is egyre inkább a fókuszba került, ugyanis maga az a terület, ahol a támadás érkezhet, az lényegében kiszélesedett a remote munkával, stb. Kapcsolatban. Mielőtt még belevágnék az előadásba, szeretném megköszönni a HRP-nek, hogy most már végre élőben is itt lehetek. Tartottam egy-két webinár, de ez személytelenebb volt, úgyhogy örülök, hogy most már így arcokat is látok, és akkor csapjunk bele a közepébe. Pár szót a cégről, tehát 2010-ben alakultunk. Nagyon jó, hogy a team az stabil, tehát nagyon sok ember a kezdetektől fogva velünk dolgozik, velünk tart. Maga a vállalatirányítás és a cég, tehát a fejlesztés, terméktámogatás az mind az Európai Unión belül történik, és lényegében székhelyünk az Pozsonyban van. A cégről magáról többet nem szeretnék beszélni. Akit érdekel, voltunk egy Digit podcaston, ahol belsőbb információkat is megosztottunk, a cégről beszéltünk, kávéfőzőről, okos órákról, minden egyébről, úgyhogy figyelmébe tudom mindenkinek ajánlani. Mivel is foglalkozik maga a cég? 3 fő témakörrel foglalkozunk. Az első az lényegében az adatmigráció, ami arról szól, hogy az archívumrendszerek már nagyon régóta léteznek, tehát az 10-15-20 évvel ezelőtt már adatokat archiváltak, és ezeket az adatokat valahogy szükség szerint át kell vinni másik rendszerbe, ugyanis nagyon sokan költöznek a felhőbe. Tipikus példa, hogyan tudom a régi archívumot, amit még mondjuk 10 évig vagy 8 évig meg kell tartanom, átköltöztetni a felhőbe. A Techero erre kínál lényegében megoldást, azzal egybekötve, hogy maga a migrációs folyamat alatt lehetőség van adatokat konszolidálni, filtrálni, szűrni, stb. Tehát nem szükséges mindent átvinni, de a fontos adatokat, amit meg kell tartanom, azt át tudjam mozgatni valamilyen más rendszerbe. A következő ilyen nagyobb témakör az maga az adatmentés és archiválás. Itt lényegében meg kell különböztetni, hogy mi nem csak adatmentéssel foglalkozunk, hanem egy szinttel úgymond fölötte vagyunk, ami azt akarja, hogy az adatokat mi aktív adatokká tudjuk alakítani. Tehát van egy mentésem, ami mondjuk szükséges az adatvédelem szempontjából, de hogyan tudom én ezeket az adatokat a napi munkai folyamatokba beintegrálni. Tehát erre tudunk a mentésen felül megoldásokat nyújtani. Hogyan tudjuk bebiztosítani az üzletmenet folytonosságot, ha történik egy adatvesztés, ne kelljen megvárnom, amíg az adminisztrátor visszaállítja a mentésből az adatokat, hanem lényegében én állandóan adatokhoz hozzá tudjak férni. Emellett például tudok tárhelyet spórolni, hogyha most a cloudról beszélek, bizonyos adatokat én ki tudok menteni a cloudos rendszerből egy olcsó médiumra, úgy, hogy lényegében azokhoz az adatokhoz állandóan hozzáférésem van. A következő témakör az a produktivitás, viszont ez a 3 ez így összekötődik. Tehát vannak olyan termékeink, amik az archívumnak vagy a mentésnek a kliens applikációi, viszont ezek az alkalmazások amellett, hogy adatokhoz engednek hozzáférni, nyújtanak olyan plusz funkciókat, amit a napi munkában én tudok használni arra, hogy gyorsabban elvégezzem a feladatomat, kényelmesen elvégezzem a feladatomat. Itt még kiemelném, hogy maga a Techero kevés cég közül az egyik a világon, aki lényegében egymaga tudja biztosítani az adatmozgatást, tehát a migrációt, adatmigrációt plusz a mentést is. Ennek főleg ott van nagy fontossága, hogyha mondjuk van egy projektom, ahol nekem adatokat kell migrálnom, akkor nem kell 2 különböző szolgáltató, 2 különböző termékét valahogy összehangolnom egy projekt keretén belül, hanem lényegében mi egymagunk ezt az egészet biztosítani tudjuk. Na most következőben szeretnék kicsit a való életből vett példákon keresztül bemutatni, hogy
miért is fontos maga az adatmentés, milyen valós problémák vannak, és mik azok a problémák, amik ténylegesen meg is történtek. Tehát kicsit a teóriából menjünk át a valóságba, és nagyon sok példa, amit most föl fogok hozni, azok olyanok, amiben személyesen is részt vettem, tehát ezek ténylegesen megtörtént eseményeken alapulnak. Úgyhogy az első ilyen esettanulmány, amit itt szeretnék bemutatni, az egy kibertámadás. Tehát nem tudom, ki az, aki már valóságban átélt egy kibertámadást. Nem egy kellemes dolog. És itt szeretném kiemelni, hogy miért is fontos a Zero Trust. Maga az ügyfél, akinél ezt átéltük, az lényegében 6 éve ügyfelünk, még a mai napig is. Ez egy svájci cég, egy nagy nemzetközi cég. Aki ismeri a svájci embereket, az tudja, hogy azért nem egy egyszerű népről van szó, nagyon precízek, nagyon sok mindenre odafigyelnek. Maga az archívumban 7000 mailbox, tehát ez egy e-mail archívumról volt szó és biztonsági mentésről, és több mint 100 millió levél található a mai nappal az archívumban. Tehát ahogy említettem, svájciakról van szó, tényleg odafigyeltek mindenre. Odafigyeltek a redundáns rendszerre, tehát maga az archívum rendszer is úgy volt fölépítve, hogy legalább 2 külön részen fusson, tehát ha az egyik kiesik, az egyik szerver, akkor a másikon még ugyanúgy az emberek hozzáférnek az adatokhoz. Odafigyeltek a hálózati szegmentációra. Itt egy pillanatra megállnék, hogy ki az, aki hallotta ezt az Zero Trust-ot. Tehát most lényegében itt erről, tehát maga az Zero Trust, az egy metodológia, ami azt feltételezi, hogy a támadás bárhonnan jöhet. Tehát a régen az volt az elképzelés, hogy a belső hálózat védett, figyelek az USB kulcsokra, a külső gépekre, stb., és onnantól nekem a belső hálózaton védett. Na most ez lényegében megszűnt a különböző mobil eszközökkel, meg stb. És az Zero Trust bizonyos dolgokat definiál, amiket illik betartani, és ezek között van például a hálózati szegmentáció, tehát hogy én elkülönítem a szervereket a fizikai adatoktól, korlátozom a jogköröket, tehát nem azt csinálom, hogy van egy rendszeradminisztrátorom, és akkor minden szervizt és mindent az alatt, a user alatt állítok be. Tartalmazza a módosíthatatlan másolatot, ez is egy nagyon fontos dolog. Definiálja többek között a felhasználóknak a bejelentkeztetését, tehát a kétfaktoros autentikáció, stb. Itt az ügyfélnél ugye megint visszautalok kicsit a svájci mentalitásra, tehát konkrétan 2 oldalnyi üzembehelyezési protokollja volt az úriembernek az archívumra, ami minden egyes alkalommal végigizzadtunk, végigmentünk. Tehát ténylegesen mindenre odafigyelt, amire kellett. Maga a rendszer az nagyjából így nézett ki, tehát ahogy mondtam, hálózati szegmentáció, maga az archívrendszer, az adatok külön hálózati szegmensbe, és maga a produktív, tehát az e-mailek, fájlok, az Exchange szerver, stb. Az is egy külön hálózati szegmensbe volt. Maga az adathozzáférés külön felhasználókkal történt, stb. Ennek ellenére mi történt? Megtörtént a ransomware támadás. Sajnos maga a támadás az lényegében azt a hálózati szegmenst is érintette, ahol az archív rendszernek a szerverei futottak. Ebből kifolyólag lényegében az archív rendszer is elérhetetlenné vált. Na most mi az, ami segített? Tehát azzal, hogy a vállalatnál megvolt a megfelelő hálózati szegmentálás, a támadók nem fértek hozzá a fizikai adatokhoz, tehát ami sérült, az lényegében a szerver, ami futott a szoftver, az archív szoftver, amit 1,5 óra alatt vissza tudtak állítani önerőből, és ezzel lényegében újraindították az archívot, az adathozzáférést és egyebeket. Tehát itt visszautalnék kicsit erre a Zero Trust elvre, hogy azzal, hogy nekem van egy archívrendszerem vagy egy biztonsági mentésem, még semmi garanciám nincs arra, hogy egy támadás nem fogja pont ezeket az adatokat célozni, és sajnos a mai támadók annyira kifinomultak, hogy konkrétan ezeket a rendszereket támadják, ezekre van kihegyezve, sőt be tudnak épülni a biztonsági mentőrendszerbe is. Tehát nagyon fontos maga az elvnek a betartása. A következő esettanulmány az a backup-backupja. Tehát a mentés mentése, miért is van erre szükség. Szintén egy ügyfél példáján szeretném ezt bemutatni. Tehát ez az ügyfél, ez 10 éve az ügyfelünk.
kicsit ilyen személyes szál is fűz hozzá, ugyanis én voltam náluk, amikor az első rendszer lett náluk telepítve, tehát elég jó kapcsolatot ápolok az ottani IT-sekkel, stb. És ők egy óriás cég, tehát több mint 25 000 mailbox van jelenleg a rendszerünk által kezelve, és több mint 350 millió e-mail, tehát nem igazán ez a kis és középvállalkozás kategória. Ennek ellenére a tipikus példa IT-büdzsé. Erről nagyon sokat tudnánk beszélni, mindenki szerintem tisztában vele, sokszor az IT, főleg a biztonsági mentések az ilyen szükséges rossz kategóriába tartoznak bele, sokszor nehéz átnyomni a büdzsét a vezetésen, stb. Itt is ez történt, kicsi volt a büdzsé, kicsi kamat, kicsi tánc, választottak hát 10 évvel ezelőtt történt, tehát egy elég olcsó kategóriás tárolót. Arra, hogy kevesebb adatot tudjanak tárolni, a Windowsnak a beépített deduplikációját használták. Ki az, aki tisztában vele, hogy mi az a deduplikáció vagy single instancing? Jó, akkor a többieknek nagyon röviden. Tehát ez arról szól, hogy ha nekem van két ugyanolyan fájlom, akkor lényegében az fizikailag a tárolóba csak egyként lesz eltárolva. Ennek nagyon nagy jelentősége van például a mentéseknél, ugyanis gondoljunk bele, hogy annak ellenére, hogy mindenki megpróbál odafigyelni, hogy strukturáltan adatokat tároljunk megfelelő struktúrákba, hány helyen van eltárolva egy fájl. Tehát eleve megérkezik levélbe, van rajta 3 címzet, az azt jelenti, hogy már 3 embernél ott van. Fogom, lementem magamnak diszkre, ott a 4. másolat, fölpakolom Teamsbe, 5. másolat, és még mondjuk ugyanezt megcsinálja a többi kollégám is. Tehát az azt jelenti, hogy ugyanazt a fájlt x alkalommal eltárolom, maga a deduplikációs folyamat ezt lényegében le tudja szűkíteni egyre. Abban az időben még a mi archívrendszerünk nem támogatta ezt, úgyhogy a Windowsnak a beépített funkcióját használták, azóta ez natívan elérhető a rendszereinkbe is. Amire odafigyeltek, hogy 2 fizikailag elválasztott adatközpontba tárolták az adatokat, tehát megvolt úgynevezett air-gapping be volt biztosítva. Volt egy elsődleges tároló, meg egy másodlagos, és maga a szinkronizációt a 2 tároló között, vagyis a duplikálást, hogy mindenhol meglegyenek ugyanazok az adatok, a Content Access biztosította be. Tehát a Content Access az a Techerónak az archív megoldása. Maga a rendszer az nagyon egyszerűen így nézett ki, tehát volt egy primáris adatközpont a primáris adatokkal, és volt egy szekundáris, ami fizikailag egy másik lokációban volt az ország másik pontján egy adatközpontba, és maga az adatok lényegében ezen a Content Access modulon keresztül duplikálódtak át. Na most mi történt? Megsérült a tároló, és az is olyan szerencsétlenül sérült meg, hogy maga a Windowsnak a beépített adatbázisa, tehát ez a nem látható része, ami tárolja, hogy melyik fájl fizikailag hol van és mihez tartozik, és ezzel lényegében az történt, hogy az adatoknak a 90%-a elveszett. A maradék 10% azért nem veszett el, mert a deduplikáció csak bizonyos fájlméret fölött kapcsolt be. Tehát azok a fájlok, amik nem történtek duplikálva, és nem történtek deduplikálva, és nem voltak deduplikálva, azok megmenekültek, az összes többi az elveszett. Na most mi az, amit mi meg tudtunk oldani, vagy hogyan tudtunk segíteni? Tehát a Content Access-nek a beépített ez az adat szinkronizációja úgy működik, hogy ha kiesik az elsődleges meghajtó, akkor átváltott a másodlagosra. Tehát lényegében az adat hozzáférés az nem esett ki, tehát nem volt adatkiesés. Tehát az adathozzáférés biztosított volt, és plusz történt egy visszafele szinkronizáció, amikor a másodlagos tárhelyről visszalettek másolva aztán az elsődlegesre, tehát lényegében vissza lett állítva az elsődleges adattároló. Mi az, ami jó döntés volt? Tehát a jó döntés az a 2 redundáns tárolónak a használata, és a fizikailag elválasztott adatok. Ami a rossz döntés volt, az lényegében az IT büdzséből jött, hogy nem tudtak egy megfelelő enterprise minőségű tárolót biztosítani, és a harmadik mentés, tehát erről majd a Horváth Richárd fog utána beszélni, tehát van ez a 3-2, és akkor itt a melyik ujjat mutatjuk, tehát az egy metódus alapján nem elég egy
backup, egy mentés, hanem kell a mentésnek a mentése, és még annak is a mentése. Tehát ez akkor jön elő, amikor probléma van, hogy ténylegesen milyen adatok sérülnek, itt is előfordulhatott volna, hogy a másik tárolón is valamilyen adatsérülés történik. A harmadik ilyen esettanulmány az egy migrációs projektről szól, ahol lényegében egy régi archívumrendszert szerettek volna lecserélni a vállalatnál, plusz hardware cserével együtt. Maga az ügyfél egy elég friss, tehát maga a projekt az egy elég friss projekt, egy éve ügyfelünk, 40 terabyte adatról van szó, és 30 millió file, ami a régi archívumban benne volt. Tehát mi is történt? Volt egy vállalat, akinek elöregedett a hardware-e, és leszerették volna cserélni. Itt nagyon jó volt ez az előző előadás a Fujitsu által, ugyanis csak, hogy jobban értsük ezt az egészet, a mi szoftvereink lényegében a tároló fölött van. Tehát ez, amit végighallgattunk, ez lényegében nagyon fontos az miatt, hogy maga az archív és a backup rendszer mögött egy megfelelő minőségű tároló legyen, mert ha nincs, akkor igazából nem ér az egész semmit. Na most maga a hardware beruházás mellett a hardware gyártó vállalta azt, hogy ő az archívumrendszert is lecseréli, viszont nem volt semmi tapasztalata hozzá. Tehát ő beszerzett egy szoftverbeszállítót, aki úgy gondolta, hogy megfelelő cseréje lesz, vagy megfelelő replacementje, tehát megfelelően le tudja váltani a régi archívrendszert, és talált még hozzá egy migrációs partnert, aki magát ezt a migrációs fizikai adatmozgatást is meg fogja tudni csinálni. Na most a probléma az volt, hogy maga a projekt nem volt megfelelően definiálva, vagy legalábbis megfelelően érthetően definiálva a hardware szállító cégnek, úgyhogy ő az archívumrendszert, amit újat keresett, az igazából nem is egy archívumrendszer volt. Tehát ők valahogy úgy képzelték el, hogy a fizikai fájlokat átmigrálják, viszont maga a migrációs cég meg nem így képzelt el. Tehát amikor mi belecsöppentünk ebbe az egész projektbe, akkor már ott fél éves csúszásnál tartottak, mindenki ideges volt, és senki nem tudta, hogy mit kell csinálni. És itt jön akkor képbe, hogy mennyire fontos az, hogy egy ilyen komplex folyamatnál, mivel a maga migráció az mindig egy komplex folyamat, ott jönnek elő a régi hibák, stb. Hogy mennyire fontos egy olyan partner, aki lényegében kezelni tudja az egész folyamatot, ismeri, hogy a problematikát, tudja a megoldást biztosítani. Tehát lényegében itt becsöppentünk a projektbe, kétszer történt prezentáció, először a technikusnak, majd a vezetőnek, tehát a IT igazgatónak. Maga az archívumrendszer tetszett nekik, úgyhogy ők eldöntötték, hogy akkor ez lesz a jó leváltása a régi archívumrendszernek, viszont kiderült, hogy a migrációs partner nem tud migrálni a mi rendszerünkbe. Úgyhogy lényegében a migrációs projektet is mi kaptuk, és 2 napos helyi telepítéssel, POC-val lezavartuk az egész projektot, és lényegében megnyertük a projektet, és befejeztük az egészet. Tehát itt nagyon fontos kiemelni, hogy a megfelelő szaktudás és az összes rendszernek az ismerete, az mennyit tud segíteni egy ilyen komplex projektnek a sikeres lebonyolításához. Következő és egyben utolsó esettanulmány, amit szeretnék elmondani, most remélem ezért nem fognak meglincselni, ugyanis a felhő az most mindenkinek a tökéletes és mindenre alkalmas megoldás, viszont vannak olyan helyzetek, vagy vannak olyan kérdések, amiket föl kell tenni, mielőtt én egy felhőszolgáltatásra váltok. Most van egy ilyen dal, az Eagles-től Hotel California, nem tudom ki az, aki ismeri. Jó? Ki az, aki ismeri a szövegét a dalnak? Jó, az utolsó mondata ennek a dalszövegnek az az, hogy you can check out anytime, but you can never leave. Tehát, hogy mit is jelent ez, hogy nekem mindig kell lenni egy kilépési stratégiámnak, mert a felhőszolgáltatásnak a legnagyobb veszedelme, hogy az adatok nem nálam vannak. Tehát, hogyha én valahova, valamilyen felhőszolgáltatásba megyek,
akkor mindig föl kell tennem azt a kérdést, hogy mi történik akkor, hogyha nekem ez a szolgáltatás nem felel meg, és váltani szeretnék. Hogyan tudom az adataimat visszakapni? Én azt gondolom, hogy ez volt az egyik legnagyobb problémája, hogy az Európa, Németország miért váltott annyira nehezen, vagy miért indult el annyira nehezen a felhő irányába. Na most ez az ügyfelünk lényegében 7 éve velünk van, 50 terabájt levél van az archívumban, és 200 millió e-mail, tehát ez is egy e-mail archívum. Na most itt ez a konkrét dolog, tehát a konkrét eset miről is szólt. Tehát maga a cég, a vállalat egy ilyen security e-mail filtrációs megoldásokat gyártott, és ehhez a portfóliójukban nekik szükségük volt egy archívumra, vagy egy backupra, ami lényegében kiegészítette, kigömbölyítette volna a cégnek a portfólióját. Mivel ők ezt nem akarták bevállalni saját fejlesztésbe, ezért észszerű volt a dolog, hogy akkor keresnek egy archív vagy backup partnert. Találtak is egy ilyet, felhős megoldás, tökéletesen beleillik a portfólióba, viszont nem tették fel ezt a kérdést, hogy mi van, ha váltani szeretnénk. Az elején minden rendben volt, jöttek az ügyfelek, árulták a megoldást, de a szolgáltatás ez nem volt kielégítő. Tehát egyre több panasz jött az ügyfelektől, hogy akadozik a szolgáltatás, ha probléma volt, akkor nem volt terméktámogatás, elkezdődtek olyan hangok, hogy esetleg magát a szolgáltatást megszüntetik, és akkor innentől mindenkinek indult a pánik, hogy mihez kezdünk most. Itt jöttünk a képbe mi, mint a Hero, ugyanis nekünk az archívum megoldás, vagy a backup megoldás, a Content Access kínál olyan lehetőséget, hogy valaki saját felhőt építsen. Tehát MSP modellban, amikor én vagyok egy IT partner, van egy saját szerverparkom, vagy akár felhőbe, és én személyesen tudom menedzselni a saját rendszeremet, és azt adom tovább az ügyfeleimnek. Tehát a SaaS az olyan, hogy nem valaki külsős, hanem én vagyok az, aki árulom a megoldást. Úgyhogy lényegében nekik a megoldás megtetszett, ugyanis ha bármi is történik ilyen esetben a céggel, attól függetlenül az adatok nálam vannak, a rendszert én menedzselem, és ezek a rendszerek nagyon sokáig elfutnak mindenféle karbantartás nélkül is szükség esetén. Úgyhogy lényegében ők föltelepítettek egy saját rendszert, ami brandelt volt, tehát saját cégnév alatt futott, saját felhős környezetbe. Meg kellett hozzá csinálni a migrációt, tehát mivel nekünk nagyon sok tapasztalatunk van a migráció terén, ezért lényegében ki tudtunk fejleszteni nekik egy olyan modult, ami ahhoz, vagy olyan konnektort, ami ahhoz a rendszerhez tudott csatlakozni, átmigráltuk az adatokat, és onnantól boldogan használják saját környezetbe, saját adatmenedzsmenttel, stb. Úgyhogy lényegében ennyit szerettem volna így nagy vonalakban elmondani. Kérdéseket lehet, hogy akkor hagyhatnánk úgy, hogy mi is itt vagyunk, van fönt egy standunk az étkező mellett. Akinek esetleg kérdése van, az nyugodtan álljon meg nálunk, szívesen válaszolunk bármire.